A dob nem zavarja, mert most dobosok jönnek. Érted, voltam a Kurultájon. Igen. Szombathelyi vagy? Szombathelyi vagy? Szombathelyi vagy, nem? Nem, Gödi. Nem. Nem fogod lőni? Nem. Nem lőnek ezek. Lőnek? De onnan sukja van. Azért megkapsz. Ezek a muskéták, hogy ilyen időben elindul. Ja, lőbb rázik, ja. Énekes modell. Totó! Hogy? És nagyon szép. Na. Ez a varik. Ez a varik a legnagy. Repülnek ilyet? Hogy néz? Jani akar katonai viseletörténeti ismertetőt fognak hallani, vagy azt követően ezeken a pontokban használatos súlyú, hidegfegyverek és tűzfegyverek megmutatója következik. Milyen hangokban talán a korai törökök magyar katonai viseletől? Az első pillantásra látjuk, Csak átadom tenni, hogyha valószínűleg ne akadjon föl. Egyébként készítenek a viseleti darabokat, amelyek sorában voltak hasonlóságok. Mindegyiknek van akár jogot, vagy szolgáltál a hazát. Állandó viseleti dolgozatban volt nagyon sok oldalon a területben, amit a magyar dolgozatban neveztek, a török oldalon ugyanezt a hosszú viseleti darabot tartalmaz minták. Jellemző, mint a világban darabnak a magyarországok közötti határán, hogy térnél, vagy térdalat végződő hosszú szabású ruházat jelent, állózvarral hajtható kézzelővel készült a gondolását megjelent a gondokkal tartani, illetően pénzszállal, zsinóról, úgyhogy gondolatokkal fogadták össze a nevükön ilyen ruhát viselő katonák. A helykedő ebben az időszakban, amit a magyar katonák, akár lovasokról beszélünk, akár lovasokról, nem látja. Lassú posztóból, nehéz posztóból készült, felhajló teremű. Alapban emlékeztető helykedő, és igazából kizárólag magyar sajátosság. A törökök többféle helykedőt viseltek ebben az időszakban, de a szüveget sosem turmán, a török galamosoknál olyan kettő fejlesztési pontokat fejlődően viseltek, magyarországnak lesz a típusú fejre való, szövege való. Rajta különböző van, magyar elsősorban ragadóban van,